position till the breakout. They're the ones wishing they could turn around. Big bangs to cover up your head before the bomb blast. It's coming soon, so you better think fast. I never thought you'd fall from first to last. Na, sziasztok, srácok, szép estét mindenkinek. Na. Most hál' Isten kicsit tudtunk úgymond korábban kezdeni, igen, az estét. Most így korábbnak nézzük. Hát még most jutottam gép elé, igen. Úgyhogy most tudtam ezt meg időzni. De mondtam, hogy mindenképpen lesz stream, így is, úgy is. Úgyhogy akkor folytassuk is a kis munkánkat, mert van még. Időközben már csinálgattam, ahogy nekem is időm engedte, de van még híja bőven. Úgy látom, még nem érkezett meg még nagyon nagy csapat, majd mindjárt is mindenki felébred, remélem. Ja. Hangot egy nagyon picit visszavesszük, mert még mindig hangos. Na nézzük.
Carbonium deposit depleted. Carbonium storage is full. Build more storage facilities. Nagyon dugig vagyok mindennel is. Nem baj. Az orbital szkennert kell megcsináljam, csak ahhoz kell még szerezzek. Még kobaltot kellene szerezzek, úgy tudom. Így kellene fog. Hopp. De sokan vagytok. Na, pont belefutottam, egy kis csapatban nem baj. Elvileg egy olyan fúrótoronynak lenni kéne, amivel ilyen ritka földfémeket lehet kiszedni. Csak, aha, nem ez. Aha, csak érdekes, hogy hogy tudok lapozni. Ez érdekes. Ja, itt van, aha, a Rare Element Mine. Uranium, Titanium, Palladium. Csak az a baj, hogy olyanok még nincsenek. Ilyen ritka fémek, pedig azokból is kellene már lassan. Wind is slowing down. The air is getting dense. A fog is forming. Csóró. It's hard to see anything in this fog. Na, passa mégis. Megjött a jó idő. Úgy. Na, jó lesz ebben a jó időben látni bármit is. Spaceman Jervin, az mi a jóisten? Valami DNS-szerű szerűség. Itt aknák vannak? Ja, amik ezt intettem, más nem is nagyon tudja. Csak kéne még találjak. Ó. Szia, Szabi! Jó, felkeltettem ezeket a mocsári szörnyeket is, nagyon jó. Egy DNS-t lehet tőlük szerezni. Ez érdekes. Headrunner. Az majd a fejlesztésben lesz jó. Akkor az alien-teket fejlesztjük ki. Laboratórium. Aha, van valami pluszba. Research Station. Ez arra lesz való, hogy amit mi magunk a robottal nem tudunk kikutatni, vagy kideríteni, hogy mi lehet, az ez megcsinálja helyettünk. Csődexia. Szabi. Hát hogy ne adnék nekik, hát? Hopsz. Ezek olyanok, mint valami ilyen vadkutyák, vagy nem tudom mi. Ez lehetne hasonlítani, de... Hopp, kobalt. Na. Ezt végre most már jól látni, csak már kéne egy bánya is. Ó. Oh. Húzzatok innen, kutyusok. Köszi. Ez érdekes. Ez olyan, mint a magukból a növényekből nyertem volna ki a kobaltot. Hogy itt volt, vertem volna fel a csendet. Bratus Crystallo Rosell. Igen, mert most már ugye mind a növényeknek, mind az állatoknak az ilyen sét ki tudom nyerni, és akkor abból tudok kikutatni különböző technológiákat. Hopp, itt van valami. Gyengül a jel, vissza. Gyengül. Megvan. Hopp.
Olyan, mint a kicsit erősebbek lennének, mint eddig. Egyébként. Nekem az a pergyanúm. De sokan vagytok. Mintha jobban bírnák a lövéseket. Ja, meg jönnek még ilyen. Na ezt már ők se bírják. Jó, akkor őket békén hagyjuk egyelőre. Csak fúrunk. Ja, ez is egy geotermál vent. Ez eddig nem túl sok. Mi a jó? Ja, azok a izék. Hopp, hopp, hopp. Hopps. Ja, ezek a nem tudom, én úgy fogom elnevezni őket, hogy predátorok, mert ezek nagyon súnyi alattomos módon jönnek és pikpak lederálnak, ha nem figyelek oda. Hopps. Na, ott is egy ilyenes. Az igen. Azok hogy eltűntek, azt láttad? Megvagytok. Csak az egyre veszélyesebb területekre megyünk be, és így... Kicsit keményebb volt. Még inkább itt a környéken kéne elfedezni még egy kicsit, és majd utána elmerészkedni ennyire messzire. Na, de azok is kutyák, ezek nem valami erősek. Amit eddig is azok lettek volna. Megvan. Ez micsoda. Aha, viszont ennek szerintem lesz valami hátulütő, és biztos, ami biztos. Inkább körbeveszem magam aknákkal. Általában ilyenkor szoktak támadni, mint ahogy most is. Mondom. It looks like the weather is calming down. Wind is getting slower. Na, ez az fúrja csak megfele. Hát alatta van valami kobaltbánya vagy valami hasonló, nagyon kéne már. Hát nem tudok addig sehova se haladni. Hoppá. You have unlocked unique item, standard floor. Ennyi. Na, armor level 2. New blueprints, nézzük csak. Azt mondja, a kraftolások azok itt vannak. Aha, az géppuska. Lángszóró. Na, lángszórót még nem próbáltuk ki, ezt próbáljuk már meg. Inventory.
Szerintem a rakétavető helyet lehetne használni. Megnézzük, mit tud. Az a bal kész. Hát inkább itt használom a különböző fajta kézi eszközöket. Hát az a skillekből nincs. Ó, van gránátom is. Az jó. Na. És elég sok skillt fel lehet. 2, 3, 4, 8-at. Plusz 3, 3 fegyver. Movement skillből 1. Most egyenezett dash van. Ez appearance, ez még nem tudom mi lehet, de hát a kinézet. Na nézzük. Kicsit pörköljük meg őket. Hoppá, úgy tűnik van, akinek nem tetszik. Szerintem neki is se túlzottam. Tűz nem nagyon hagyja meg őket. Szomorú. Jó, marad a géppuska. És akkor felégetem az egész erősséget. De durva. Simán átszaladtak a tűzön, az durva. Wow. Király. És fel tudom égetni az egészet, nézzétek meg. Kopra. Hát nem tudom ezeket. Wind is picking up again. Na gyertek. Ez a floating már ez se rossz egyébként. Mert azért elég sokaknát le tudok vele egyszerre tenni. Ups. Na, a DNS legalább megvan. Ha így felégetek mindent, akkor nem kapom meg a... Nem. Ez érdekes. Csak így. Aha. Hát ez szomorú. Csóró. Szépen végigrobbantja őket. Szegények. Hát ez ilyen. Viszont gyorsan zaváljám. A lángot egy is nagyon szereti. Ja, ez meg ízi. Valami elementál, vagy nem tudom mi lehet. Az igen. Hoppá. Kicsit széthullott. De nem fogott rajta az akna. De durván meg van csinálva, hogy leperzsed az egészet, és teljesen másképp hat az egész. Na, égjetek csak, égjetek. Hát ennek lehetne majd növelni a hatótávját idővel. Így még ez elég gyenge. Ups. Aha, ott van valami nagy szörny. Nem.
Ez mi ez a hang? Itt hátul ment volna valami buli. Na, egy géppuskát előveszük azért. Azt a rohadt. Na, a lángra viszont nem immunis. Na, meghal. Úgy tűnik elég jó bírja az aknát. Szereti. Na, ideje volt, nem? Köszönöm. Meg még egy kis elaknázás. Vajon messze energy. Na, az viszont jó. Az lenne jó, lehetne biomasszát is gyártani. Na, jönnek is. Abba a pillanatban elperzseli őket, úgyhogy esélyük nincsen. A nagyobbak meg viszont jól bírják. Túlságosan is. Hopp, ez mi volt? Az micsoda? Power Jump Energy. Kaptam egy skillt. Vagy nem tudom, hogy mit. Mods. Alien Research Laboratórium. Armory, Carbonium, Biomass Energy. Jó. Egy unique itemet kaptam, de azokat hol tudom felhasználni vajon? Valószínűleg itt. Reflective Armor, Armor Plating. Nem, itt sem. Hát a kopasz. Na majd rájövök idővel. Hopp, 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 hopp. Jó, skacok. Nem mondjátok komolyan. Jó, az ennyi volt. Na, végre jön egy támadás. Ideje volt, nem? Kezdtem unni magam. Hopp, ez nem jó. Méghozzá? Onnan érkezik, onnan. Akkor gyorsan elkezdett. Ja, igen, közben rájöttem, hogy a térképen keresztül kell ezekkel a dolgokkal itt operálni. Hát, ha igazam lesz, akkor innen fognak támadni. Ezek innen érkeznek, ebből a részből. Ármint innen. És itt vannak közben a rohadékok is. Nyomor predátorok. Akkor itt kell megerősítenünk. Miért nem tudok építeni? Hol engedi, hol nem. Ez bolond. Még nincs összekötve, vagy mi a fene? Ez fura. Ez nagyon érdekes. Nem kap áramot? Pedig össze van itt kötve mindegyik mindegyikkel, de
ugrál le fel. Ez nem működik normálisan, vagy miért? Pedig elvileg lehet függetleníteni tőle. Velem küzdjetek, srácok, itt vagyok. Hajrá, hajrá, hajrá. Nem vészes egy csapat, csak rohadt idegesítőek. Van egy másik banda. Az egyne kutyus. Ó. Oh. Tüzérség intézi. Jó, meg vagyunk. Ugrál le fel. Hát ingadozik az áramellátásot, úgyhogy inkább ideépítek még egyet. AI Core-t. És akkor hátha. Sok energiát nem veszik, viszont cserébe legalább tudok tornyokat építeni. Most is ingadozik? Aha, ingadozik valamiért, ez nem... Nem jó ott. Akkor ezt visszaszedjük. Ez nem akar működni. Na, akkor azt mondja, hogy... Kell egy repair facility. És... Még mindig ingadozik. De szerintem valamelyik nem kap áramot. Nagyon úgy fest. Vagy nem tudom. Egy radart építünk ide, az mindenképp kell. Ja, itt a többi. Ironium Synthetizer, Carbonium, Biocomposter. Reduce flammable gas out of plant biomass. Aha. De mondjuk sludge volt rok előállítani. All wind has stopped. Our wind turbines are down. Ugye ezeket én eltakarítom. Hopp. Valami gáz van. Valaki megtámadott. Na menjetek csak innen. Köszönöm. Itt is kell egy falat építsek. Ezek szerint. Pedig ez már a pályán kívül van végül is. Majd hogy nem. Interesting research specimen. We should go to its location and see what we can learn.
Úgy tűnik, hogy találtak valami rendkívül nagy cuccot. És valami szörnyet, vagy valami hasonlót, úgyhogy meg is látogatjuk, hogy ki az, mi az. Hogy ad-e valami pluszt. De elég messze van. Az mi volt az előbb? Ura. A new technology has been developed. New buildings are available for construction. I don't need more. Ez elég közel van. Csak azért kéne az Orbital Scanner egyébként. Mert azzal könnyebben fel tudom fedezni az ilyen ritkább érceket is, és nem kell akkor ezt a kézi szkennert használjam. Ó, karbónium. Ne gyertek. Akkor az úgy látom érkezik is egyébként ez a... Engedtessék meg egy javítás. Ránatot lehet oda vágni nekik? Elméletileg. Jó, hogy ez a gránát? Aha. Zsír. Nem tudom, hogy jön-e ez a szőny vagy sem. Ez becsapódáskor robban. Márha nem üres területre ér. Ez egy elég nagy nest. Ajaj. Eléggé belementem a tutiba. Warning, a new group of hostile creatures is coming from a nearby nest. Na, meghalsz még az idén. Jó, de jó, felkeltettem még egyet, hát nagyon jó. Örülök neki. Jaj, de sokan vagytok. Igen, most relatíve üres. Reméljük, hogy felkelnek a srácok. Vagy ennyire sikerült belenyúlnom a tutiba. Múltkor még valahogy jó fog. De minden nap nem lehet efes. Ott is kicsit sok a szörnyike. Azt írja, hogy az elvileg felém jön. Most kérdés, hogy tényleg? Csak kamu. Armory. Orbital scanner. Még mindig kéne a bolt hozzá. Azon gondolkozom. Hogy?
hostile creatures is coming from a nearby nest. Ja, az innen jön. Hát az még rohadt messze van. Hova ez az aggódás? Áramot is kéne termeljek. Az a baj, hogy a fejlesztésért viszont már elkéri ugye a plusz dolgokat. Ebben önmagában meg sok energiát nem ad. The wind is picking up speed. Loose objects are starting to fly. Ott sincsen javítóüzem. Teszünk ide is egyet. Alien Flora Cultivation. Na ez mit jel? Ez mit ad? Azt mondja Harvesting Station level 2. Cultivator. Ja, de ez is kell kobalt. The wind is much stronger than usual. Ott valami, ajajajajajajajaj, azt nézitek csak meg. Ott valami nagy csoport megindult. Ajaj. Ez gyorsan ki kell menjek. Ott gáz lesz. És kell javító üzem gyorsan. Fel kell fejlesztem az összes. Akkor ezt küldi ezeket szerintem. Úgy. A tüzérség intézi a sorsokat. Csak az a benne sima toronynak a fejlesztéséhez is kell a cucc. Carbonium storage is full. We should construct more storage buildings. Carbonium synthesizer. Ja igen, mondjuk az energiából állít elő karbónium, meg vasat. Biokomposter. Harvesting station. Csak ez is kell kobalt. Nem áll. Viszont lehet akkor építek energy storage-okat. És akkor lesz egy kis plusz energia tárolva. Hát majd 22, ez nyilván akkor majd kicsit másabb lesz. Úgy látom küld ezeket a valamiket, és nem nagyon mozdul. Hát... Szerintem nem nagyon fog idejönni, csak küldi az egységeket folyamatosan. Nekem nem úgy tűnik, mint aki annyira szeretne idejönni. Hogy tudok legkönnyebben szerezni kobaltot? Az a bejött a kézi szkennerre rohadt nehéz lesz. Nagyon sok időbe fog tartani. Na csak... Mert van olyan épület, amit felfejlesztettem, és az kért kobaltot. Azokat lerombolom, és visszateszem egyes szintre, vagy visszaépítem egyes szintre, akkor talán... Ha, ez titániumot kér.
Talán akkor. Az működik. Csak meg kéne nézem elsőnek, hogy... Ah, már megint jön egy csapat. Hát ilyen kis picik hadd jöjjenek. Tudjuk. Az a level 2-esek. Aha. Csak karbóniumot adj vissza. És akkor kobaltonnak meg egy búcsút mondtatok? Hát ez baromi jó. Hát... Na, hogy ez a... Nézzük a fejlesztés. Plazmatorony. Na, ez viszont érdekes. Egyébként a plazmatorony abból a szempontból, hogy ugye ehhez lőszert nem kell gyártani, mint a többihez. Ehhez csak energia kell. Bár nem tudom, hogy mennyit használ el. Research, ezt hozzáadjuk. Na, mik vannak még itt? Azt mondja, hogy Emergency Explosion. Ja, ilyen vészhelyzeti robbanás. Egy ilyen lökés hullámot ad ki magából. Hogy valami hasonlót felrobbant. Ja, hogy ezeket adta be pluszba, ha? Kicsi akna. Igen, ez micsoda? Instant repair. Ezeket miért adja be? Ja, hogy ez a fejlesztett változata, bocsánat. Jó. Sword. Lángszóró. Plazmágyú. Energiacella. Ó. Nagyon jó lesz. Burst rifle. Csak haladna már a fejlesztés, igen. Kicsit gyorsabban. Find the creature's location. Na lehet inkább neki megyek annak a valaminek, és aztán remélhetőleg egy kis kobaltot tudunk tőle szerezni. Meg közben addig felfedezünk. Az a baj, most hiába kezdek el bővíteni. Nem jutok vele annyival előrébb, mint kéne. Szerintem egyre többen és többen vannak. Belenyúltam a lecsóba. Megindult a... Jó, hadd jöjjenek, nem baj. Majd az aknák intézik. Az is kifogyott, ez a karbónium. Nem baj, mert lesznek itt még újabbök is. Hostile creatures are coming from a nearby nest. We should go there and clear it out. A new technology has been developed. New buildings are available for construction. Na, megnézzük mindjárt ezt a valamit. De fogadjunk, hogy támadás lesz. Na? Jézusom. Na, azért mondom. Csönd. Kis kutyuk. Hopp. What projectiles? Per burst. What damage over time? Ezek is valami fejlesztések. Ez micsoda? Ez hogy kerül ide? Ezt én hoztam létre? De jó. Jó tudni. Is gathering near our base. Prepare for an incoming.
Oj. Megint egy támadás két oldalról, akkor gyorsan ide. Mondjuk itt vannak tornyok végül is, úgyhogy elméletileg nincs gond. De ez visszaadja a kobaltot, érdekes. Akkor melyik ezt használtam, mi kobaltot vajon? Valamelyik... hol fognak? Hát valószínűleg ezt a részt fogják itt támadni, tehát innen jönnek, meg innen. Ide kell, kicsit tele kéne pakoljam. Ezt a részt itt megcsináljuk. Milyen támadást megvárjuk mindenképpen. Még lehet egy felfedezés is belefér. Ja, hogy ott jönnek el, az nem sok. Az nem fog ide jönni. Úgy tűnik, hogy nem igazán érdekli, hogy mi van itt. Maximum csak küldi a kis szolgáit. Kérdés, honnan fognak keményebben jönni. Szerintem inkább erről az oldalról. Uh-huh. Ott jönnek már. Gyere. Inkább ide jövök át. Csalom, itt inkább elkér a segítség. Az aprítsad. Megvannak. Ja, még itt is van. Valamit jelez még, de... ja, az már csak volt. Ok is. Ez is jöhet ide. A laboratórium az elméletileg nincs. Vagy csak ennek kell víz, aha. De viszont vizet azt vételezek innen valahonnan. Ezt jól megmondtam, innen valahonnan. Itt van talán egy... Itt. De aki itt a labor. Ja, hogy ez ehhez kapcsolódik, jó. Akkor nem szóltam. Megint kevesebb kobaltom van, valamire elköltöttem.
Csak kérdés, hogy mire? Erre vajon? Nem, ez csak karbon után. Hoppá, jön egy meteorzápor. Ajaj. Ujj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 
Egye fene, majd kijavítják. Az a baj, nem tudok ellene védekezni semmi szín alatt. Communication hub. Plusz 100 energia. Még mindig meteor az áporlán. Azt a begyen mindeni. Ujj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 
semmisülnek meg az épületek. Csak kicsit durván leamortizálják a területet. Megint jönnek, de... Na jó, most már meguntam. Most már csak kimegyek ahhoz a valamihez is. Elintézem, mert már kezd idegesíteni, hogy állandóan küldi a jószágokat. Azok még egész nyugodtak. Nem szólok hozzájuk akkor. Aha. Bocsi srácok. Csak semmi hézag. Egyre amíg nagyon vannak ezek a... Ezek a kutyák, vagy nem tudom mik. Na? Léci kobalt. Ó. Mi hazenájt. Nem tudom mi lehet ez. Ezek viszont agresszívak. Sajnos. Nem tudok velük mit kezdeni. Ez van. Hostile creatures are coming from a nearby nest. We should go there and clear it out. Szia, Dave! Aliho! Na. Lassan mindenki ideér. Hopp, egy kis kobalt kilökött magából. Nem sokat ugyan, de... Kutyus. Igen, ezek a lagok az autómentés miatt vannak. Halljatok már meg, hát... De rohadt erős vagy. Ezek... Stunnolja őket, de... Rohadtul bírják.
az áldást. Warning, a new group of hostile creatures is coming from a nearby nest. Viszont elméletileg van egy olyan épület, ez a... Ó, de jó, megint jöttök. Mik ezek, nem tudom. Kicsit arrébb megyünk, mert nincs gáznyugtom se. Ami elvileg a környezetből összeszed mindenféle nyersanyagot. Na. Aprítja őket. Csak meg nem mondom már melyik. Itt volt az előbb talán. Ez a biokomposztál harvesting station, csak ez kell kobalt is. Tehát elvileg drónokat küld ki egy bizonyos körben, és össze... Csak kérdés, hogy ez meddig tart. Az a baj, ezt a kevés kobaltomat is annyira nem akarom feláldozni. De lehet muszáj lesz. Megvan. Hopp. Ne. Végre hagynak dolgozni. És ez kobalt. Nagyszerű. Méghozzá nem is kevés. Itt van, hallom már. Csak kérdés, ez mi a jóisten? Jaj, megint ez a izé. Mondjuk ez az óriás valami. Ez rohadt erős. Hopp. Viszont ezek úgy látom, ami fejlesztett jószágok, mert más a színük is. Ó, drága jóisten, hát mik jönnek itt? Te Jézus. Az igen. Wow. Na nézzük a tűzzel, hogy az. Azt nem szereti valamiért. Úgy látom. De mindig másik típusú fegyver ellen. Hoppá. Jó. Mindjárt tartunk egy pici szünetet. Csak megnézem majd a helyét, hogy... Hát semmi. Legyeltek cícc. Hogy jöhetek? Cic, cic, cic. Hopp. Ezek erősek.
Jó, megint ezek a mocsári szörnyek, nagyon jó. Kobalt. Egy darab másodperc engéd, még az is jó lenne. Hogy jó, feküdj csak meg. Úgy. A new technology has been developed. New buildings are available for construction. Carbonium storage is full. Build more storage facilities. Oké, oké. Na, szentelt OL level 3, nagyon jó. Ezekből is jönnek szerintem a level 3-osok. Ja nem, ez Heavy Artillery Tower. Ez már uránium is kell. My Layer Tower. Akna lerakó torony. Minigun Tower. Azt viszont imádom, úgyhogy ez jó lesz. Attack Drone Tower. Egyre jobb ez a játék, egyre jobban szeretem. És még early access-ből van. Egy nagyon fasza. Na, srácok, akkor egy pici szünet, jó? És akkor mindjárt folytatjuk. Jövök azonnal, oké? Daráljuk tovább az alieneket. Mert nem bírnak magukkal. Thank you.
Na itt is volna is, srácok. Hangot vissza. Az a baj, nem veszél a hangot, hogyha leatabolom. Úgyhogy ne zavarjon be semmiképpen az intro zenébe, biztos, ami biztos alapon. Ja, hogy ez nem kap áramot? Aha. Akkor itt van a probléma szerintem. De miért nem kapnak áramot? Hát valahol megszakadt az áramkör. Na így van, kicsit jobb be. Dolog. Hát ez még odébb van, mire ezt itt megcsináljuk. Csak ennek valószínűleg több hely fog kelleni. Aha. Ja, ezt nem is tudom innen elbontani. Aha. Aha. Uránium is kell hozzá, titánium, palládium. De te mindenképpen utána nézek, hogy lehet kobaltot könnyen, gyorsan szerezni. Mert a jelenlegi ütemben ez így nem túl kifizetődő. Viszont biztos, ami biztos, csinálunk egy mentést, és kipróbálom ezt a harvestert. Hogy vajon ez tényleg szede esetleg a környezetből a kobaltot, mert az nagyon jó lenne viszont. Akkor nekem nem kéne kézzel itt ezt rakolni. Csak kérdés, merre induljunk el. Kéne bővíteni a bázist is. Valamerre. Mondjuk erre? Mondjuk legyen erre. Azt mondja, hol van ez a harvester? Azt mondja, hogy... 100 kobalt. Aha. Én nem, ez kultivátor, bocsánat, ez nem az. This plant, plants, plants. Ja, hogy ez növényeket állít elő. Aha. Biomasszát állít elő, ez a harvesting station. Hát kiderül. A new technology has been developed. New buildings are available for construction. Na nézzük, hogy hogy működik ez egyáltalán. Aha. És ír is egyáltalán mit szed össze? Azt mondja, hogy szed titániumot, meg biomasszát. Akkor nem, mondjuk a titánium úgyis fog kelleni. Ez érdekes. Csak kérdés, hogy ezt meddig szedi? Ott el is tűnik. Ja, szedi a biomasszát közben, aha. Hát... hát nem a legjobb, sajnos. Nem, már jönnek is, nagyszerű. Már alig vártam, hogy megjöjjenek, nem is baj. Akkor kicsit. Na, itt van egy geotermál bent, akkor ezt is felhasználjuk. És egy kicsit elkerítjük a dolgokat. És merről fognak jönni? Aha, pont abból az irányból, ahonnan nem kéne nagyon jönniük, na nem baj.
storage is full. We should construct more storage buildings. Van a geotermál. Lent, aha. Jó, de ennek fél perc, vagy majdnem egy perc. Mire kész, az nem jó. Akkor. Bevigyük az egészet. Kéne ide is áramot invitálni. Jó. Danger! Hostile creatures are approaching our base. Get ready for battle. Build more storage facilities. Csinálunk platformokat, aztán maximum majd én osztam az ízt. Na, már jönnek is. Az az. Ezek nagyon jönnek. Pár darab tüzérséget is el lehet ide helyezni. Hát szórják nekik az áldást. Sőt, elvileg ma van plazmágyum is, de csak a paládium kell. Hopp, hopp, hopp. Ott is jönnek. De jó. Úgy látom, ezt is elrendezik itt. Nagyszerű. Jó van, ügyesek. Ügyesek a srácok. És építünk egy... Rift portált. Na jó, nagy széles darabbal kiegészítjük a bázis legalább. Titánium kéne neki. Szóval storage-okat fogok letenni mindenképpen, mert kelleni fog a ammo storage, solid material. Ez viszont áram sem kell, hál' Istennek, csak karbónium. Ez nem jó így. És legalább tudok elraktározni. Hoppá, nézzétek csak! Hazenite-ot meg Tanzanite-ot is talált. Akkor folyamatosan fedezi fel magának. Arra vagyok kíváncsi, hogy meddig szedi vajon? Hogy addig, amíg talál a környéken növényt, vagy ez abszolút működik úgy, ahogy van. Hazenite-ot is, által Global Resources. Még itt is itt van. Palladium, Crude, Uranium. Meddig fog jösszenni? A research station. Aha.
Sok áram kell, nem 50, az nem is sok. Abszolút. Rodonite, hoppá, folyamatosan fedezi fel. Tehát ilyen nagyon ritka érceket is talál, úgy látom. Viszont Hazenite-ot talált már, de Rodonite, hogy Tanzanite-ot nem. De most viszont nem működik. Ez fura. Jeladom, akkor visszaadja az összes resource-omat? Á, visszaadja. Jó. Nagyon franya. Akkor úgy látom, ezt többször is fel tudom használni, ami... The storm is over. Szedegesse csak úgy-úgy. Biomasszát se baj, hogyha talál, mert abból is állítok elő úgyis áramot. Még fedezgeti felül, látom. Jó, nem baj az. És majd kifolynak, akkor mindig pakolom át őket. Bár mondjuk jobb lenne, nem kéne átpakolni, de nem baj. Akkor legalább megspórol egy kis energiát nekem. Ez nem gond. Azt nem értem, a palládium az hova tűnik? Storage is full. Build more storage facilities. Ezek mondjuk elég agresszívak, úgyhogy ezek támadnak is. Nagyon belelettem a sűrűjébe. Gyertek csak.
Úgy is van, hogy szőn. Jaj, nem szeretem őket. Jaj, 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 jaj. Hoppá. Na, ez jó volt. Wind speed is increasing. Strong winds can make our life easier. Wind turbines are spinning like crazy. Na, feltámadt a szél. Uy, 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 uy. Kicsit sok volt a mehának. Calming down. Az igen, rezisztensek az ére a gránátra, ne, nem áll. Az mi a rossz? Ja. Megint ez a... Hát nem szívesen lennék ezen a bolygón most, az biztos. Ilyen szörnyek mellett. Még egy ilyen robotruhába se szerintem. Abszolút. Ó, ez a láncsa még egész használható. Messzebbre elér. Itt volt valami forrás. Csak megzavartak. Hopp, vas. Töménytelen mennyiségben. Csak az, egyre beljebb megyek és egyre vadabb törnyek vesznek körül és annyira nem vicces. Jó, inkább menjünk. Hány gránátnak kell mennek? Nem is értem. Itt vannak.
depleted. Carbonium storage is full. We should construct more storage buildings. Na, még az idén megölöd. Azaz. Hát van ezek a Carbonium storage-ek. Vizetett lengyel faszán a videó, picit elkezdtem magadni most a Commission. Nem tudom, az egy nagyon érdekes helyzet. Azt így nem tudom hova tenni. Az egy fura dolog is, nem tudom így hova tenni abszolút. De most ez egy dolog, hogy jó, hát olyanokat mutatok, amiket eddig nem nagyon láttunk végül is, úgymond. Dash Cryo Award. Ez is olyan fejlesztés lesz. De hogy ugye nem igazán 60 FPS sem ment a játék. Én remélem, hogy csak valami felvételi hiba is. Úgy. Na jó, ez a sarka felfedezve. Megnézzük a többit is. Na megint jönnek, nagyon jó. Hopp. Már dobta is. Hopp, két oldalról jönnek. Akkor azokat erősítsük meg gyorsan. Még mielőtt itt nagyobb gebasz lesz. Sőt, mert úgyis tele vagyunk karbóniummal, ezért. Úgy. Van belőle bőségesen. Meg tudunk szintetizálni is, majd ha árammal úgy fogunk állni egyszer, hogy tele leszünk. Nagyon jó.
Hopp, itt van egy rés. Hopp, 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 hopp. Uh-oh. Á, de elbírják itt, úgy látom. Elbírják, jó. Ez már itt nem sok abszolút. Szép, lassan le is rendezték, jó. Remélem, csak szar a felve is beleakadozott, akkor visszaörülhetünk a nagy optimalizációba. Nem hiszem, hogy hazudtak volna ezzel kapcsolatban. Az a baj, hogy... Én nem láttam volna, hogy reagált volna a srác ezzel... ezzel kapcsolatban. Ez kiismerült itt, úgy látom. Ez mit gyűjtött? Tanzanite, hát... Carbonium storage is full. Build more storage facilities. Száz negyvenöt kobalt. Nem sok. Mi az orbita szkennerem nincs meg, addig nem tudok mit csinálni. Na jó, ezt a harvestert ezt elengedem. Megpróbálok valami olyanba belekezdeni. Cultivator. És kell kobalt. Várj, csak volt nekem egy csomó kobaltom. A szóval a fenébe tett. Hova? Sőt, hova lett? Valahol felhasználtam pedig. Azt nézem, van esetleg valami fejlesztett tornyom. Na megint jön egy támadás, még nem baj, legalább kicsit. Nem egy kicsit felnyomjuk a kedélyeket. Na merre vagyok arccal előre? Jó. Na nézzük. Még ott van egy csomó akna, úgyhogy egy kicsit visszafogja majd őket. De kíváncsi vagyok, mekkora csapat fog jönni, de valószínűleg nagy brigád jön. És szemből. És most egyelőre ezt megvárjuk, és utána ide fogok húzni egy falat. Valahova. Ide át a mocsárhoz, és akkor azt a részt megint kibekkeltük.
Egy legalább ki tudom használni, hogy hegyeken keresztül nem tudnak átjönni. Sőt, ez ráadásul nem is hegy, nem egy völgy. Úgyhogy még jobban fogok vele járni. Szerintem belebugolok. Ez a rész, hogy el. Hát. Okay, we're ready for them. Base is under attack. Gyertek csak, ez az. Shit is támadnak. Ez az. Building destroyed. Uh-oh. Valami megsemmisült. Ja. Gyáramkör. Nem vészes. Ennyi volt a nagy támadás. Hol? A kurva anyját. Ja, hogy itt támadtak a rohadékok. Na, gyertek csak. Akkor ezzel volt itt a gond. Jó, kibírták, de nem sokan múlt. Hát el nem tudtam volna képzelni, hogy honnan jön innen itt támadás. De itt végighúzunk egy jó nagy falat. Körülbelül idáig. Így. Meg itt is egyet. Ezt viszontlátásra. Nem tudom, a srác nem nézte vissza amúgy a videóját, hogy most ez tényleg jó, vagy tényleg nem. Nem is értem egyébként. Mert most egy fizetett hirdetésről van szó, akkor ott a fizetőnek is látnia kellett a videót, mielőtt kirakta, és azt nem engedték volna ki, hogyha az játék miatt lenne. Akkor meg mi miatt? Az arra felvők azt mondta volna, hogy azt mondták volna neki, hogy akkor csinálj meg még egyszer. Normálisan, ne ilyen okádék módon. És építünk egy rift portált. Megint hol nincsen áram? Ott. Valami nem kap áramot, ja.
Torony. Carbonium storage is full. We should construct more storage buildings. Szép estét, szia Patrik. Ja, utólag is nagyon boldog, nagyon sok boldog születésnapot. És remélem, hogy... Igen. FSMC, de nem, ez számol az óra. Hova számol még? Hova? Na, esik az eső. A szél fújja. Szinte már beragadok. Az meg mi a jó Isten volt. Kap. Kicsit elégtek. De csak egy picit. Egy kristályt nem tudom szétverni. Ó, már megijedtem, hogy valami értékes lesz. Stop the Kenatrix. Nem mehetünk oda megint. Jók ezek az állandók is küldik egyébként, csak valamikor a pálya másik végébe invitál minket, és azt annyira nem szeretem. Na de nem baj. Már 18 éves múltam, 4 évvel. De jó. Akkor viszont én meg 6 évvel, én meg már múltam 10 évvel. Mennyi mocsári szörny. Inkább a DNS-üket azt kinyerem. Ez kell lenni fog a fejlesztés miatt. Na, menjetek innen. Es. Ó, megint nagy a párat felkeltettük. A gránátot nem szereti. Szerencsére. Ugyúj. Azaz. Na, ez ennyi volt. Every bit helps.
Bum. Megint nagyon mélyre jöttünk. Megint ezek a dobálósok? Nem. Ez más volt. Hopp, itt is egy érdekesség. Aknákkal körül. Jöttek a predátorok. Pehjükkel. És most fognak támadni. Gyertek csak, cicicit. Mekkora sereg. Hát. Ennyi marad belőlük. Ez az. Steel statue. Acélszobor. Ez is tunnolja, úgy látom, hogy le is lassítja. Kivettem, nem kellett volna. Fegyverek azok még készülnek. Alien Research szintén. Jó, van még ilyen, úgy látom. És az a baj, egyre több idő. De rittig olyan helyre vezet egyébként, ahol még életemben nem jártam. Viszont nézzük már meg, hogy... nem, ezek nem bányák sajnos. Viszont ez kobalt volt. Vagy ez csak merő véletlen? Uh-oh. Na, meg is van. És... Hazenite. Ami majd biztos jó lesz valamire, de... Még hogy mire azt ne érezzétek, mert eddig még... A játék nem nagyon akart megmutatni, hogy ez mire lesz jó. De kobaltot alig ad. Vagy nem is tudom, hogy honnan lehetne, szerintem kell hozzá ez a szkenner mindenképpen. Mert addig nem fogom megtalálni. Viszont volt itt egy... Nem. Melyik lehet a world mapot megnyitni, amiben mutatja az egész környéket? Ez az orbital scanner. Building available. Ironium sludge, geothermal carbonium, és ennyi. És még csak ennyi helyen vagyunk egyébként az egész bolygón.
Construct Rift Station, Return to Earth. Tehát ezek a fő feladatok, tehát a fúziós térgyorsító, a kvantum átjáró stabilizáló, meg a hiper részecske kondenzer. Csak hát ez a lényeg egyébként az egész játéknak, hogy gyakorlatilag itt összeszedjük azokat a nyersanyagokat, ami ahhoz kell majd, hogy mert ugye felfedezik a bolygót, hogy milyen nyersanyagban gazdag, és ugye végül megépítjük ezt a kaput, amivel a földre vissza lehet menni. Valamint meg lehet a kardot csak visszateszem. Mintha erre mutatna lefelé itt. Ide le. Ez viszont nem kell energi- aha, de nem tudok oda lentre építeni. Rift generátort. Ezt a kicsit legalábbis. Viszont, aha, jaj, de egy lehet rakni, úgy látom. Elméletileg. Le. Hopp. Hoppá. Úgy tűnik, ez szétveri. A gránát. Ez jó. És ad egy kis kobaltot is. Nem sokat, de ad. Ezt tetszik. Hoppá, ez még mi a nyomja itt? Aztán egy virágot, ez se veri széjjel. Ez szerintem kobalt lelőhely. Nekem legalábbis nagyon annak tűnik. De akkor ide nem engedi vajon a... Nem mi? Nem engedi a bányászgépet. Ó. Amire ki kell, az papám addigra. Bum. És mivel ünnepeltétek amúgy a születésnapot, vagy nem kerítettetek nagy banzájt neki? Mondjuk mindenkinek másképp szokás. Általában. Kobaltot is adtak, de jó. Szét. Na de. Talán. Ó,
kicsit beljebb merészkedtem. Túlságosan is. Nem mennyi kobaltunk van. Nézzük csak. Kétszáz valamint szárom. Nem sok, de valami. Ez is. A fele megvan. A new technology has been developed. New buildings are available for construction. I'm detecting a large group of creatures heading towards opposition. Milyen vagy ez? De utána folytatom. Nem tudom mi. Még kicsit. Na, srácok, egy pici szünet, jó? És akkor jövök mindjárt. Thank you.
Na itt is vagyok, srácok. Még egy fél órát leszünk egy shotspell kövő. Úgyhogy addig még valamit alkotunk. Más nem. Akkor keresünk kobaltot. Mert az nagyon kellene. Egyre többet ad egyébként, ahogy itt lejjebb jövök. Ez eddig semmi. Ott is egy kobalt. Szépen lassan összejön ez. A new technology has been developed. New blueprints are available for crafting. El is dőlt. Jó is. Egy nest. Jöjjön egy támadás. Ajjajjajjajjaj. És pont innen. Carbonium storage is full. Build more storage facilities. Danger! An enemy swarm is approaching our base. Brace for combat. Kicsit kemény volt. Mi a fel még az? Ja? Nézzük csak a fejlesztéseket. A new technology has been developed. New blueprints are available for crafting. Na, most van proximity mine-om is. Dodge roll. Crafting completed. Crafting completed. Ez uránium kell, dodge roll. Aha.
Dash Cryo, a Power Jump. Detecting a sudden change in air humidity and wind speed. A fog is forming up. It's hard to see anything in this fog. It's also affecting our solar panels and wind turbines. We have to wait it out. Nézzük, mennyi van most. Vici. Oh, még mindig kell 130. A new technology has been developed. New blueprints are available for crafting. Radar appeals. Crafting completed. Crafting completed. Titanium machinery. Huh? The fog is clearing up. Hmm.
villát, mint főleg ezeknél a űzeteknél lehet ilyenek kobaltot találni. És nem is keveset. Carbonium storage is full. We should construct more storage buildings. A new technology has been developed. New blueprints are available for crafting. Már nem sok híja van. De már csak egy pár darab kell. Ennek inkább nem megyünk neki. Mindenki jobban jár. Ó, már megint. Csak a mocsári szörnyek, az meg nem vészes. Megint. Köszönöm. Kicsit lángol az erdő. És 12 darab kell. Ezt nem hiszem el. 6 megvan. Wind turbines are down. A new technology has been developed. New blueprints are available for crafting. Az energia viszont nagyon csökken.
Orbital scanner construction is in progress. But before we start jumping off to different parts of the planet, we should build the necessary local research facilities. The communications hub can only help us with downloading already developed technologies back from Earth. Still, one of the main reasons why we came here is to conduct research and to learn about the environment that we encounter here. We can research new technologies based on samples of alien life forms or any new substances that we encounter if we construct the Alien Research Laboratory building. Okay, we've got all the necessary technologies downloaded. This building requires a supply of clean water to operate. It would be best to place it close to a pool of mud or sludge that we can filter. Alien Research Laboratory construction in progress. Fantastic. I can't wait for it to be built. This building is going to open up a whole new range of possibilities for us. If I had a base like that on Orion, I wouldn't have lost my arm back then. How did that happen? I got careless while searching for Anorix crystals. I found a fascinating growth anomaly that was transforming all of its surroundings. I've never seen anything like that, so I had to take a sample. I was shielded inside a recon suit, but when I grabbed the crystal with my hand, it just went through it. My entire arm was infected. Why didn't you use a bioscanner to take the sample? They only work in conjunction with a lab like this. I didn't have a base on Orion or a mech suit to build one. I am sorry to hear that, Ashley. And I am glad that we got paired together. I will not allow something like that to happen to you. Okay, let's not get too emotional about that. If you look at it from a different perspective, I got an enhanced biomechanical arm replacement, and I still got the sample. Alien Research Laboratory construction finished. We have to supply it with clean water to keep it operational. You can produce clean water by placing a pump in any type of liquid and delivering it to a water filtering plant for processing. Connect the output from the water filtering plant to the Alien Research Laboratory using pipes. Finally, the Alien Research Lab is operational. Research completed. Na megértek a fejlesztések is. Már csak így fel kéne őket fejleszteni. Ez a standard. Ez a fejlesztett. Ez viszont a kobalt kell. Mindegy, inventory. Lisson plazmágyú. Egyszer. Lesz egyszer ez. A géppuska is. Sokkal nagyobb a DPS-e. Végre most van. Use the bioscanner to begin collecting samples without destroying the environment. It's the safest and most efficient way to advance our research. This is so exciting! We can finally start working on the thing that we came here to do. Ashley, don't forget that our primary objective is to establish a two-way portal back to Earth to enable human colonization of Galatea 37. That's true, but we also have to study this planet to ensure that it is safe for colonization. And to minimize the damage done to the local ecosystem by future colonists. Minimizing damage to the local ecosystem is listed at the end of the official list of priorities of this mission. I'm the only human on this planet. I can set my own list of priorities. Familiarity increased. De mindjárt is ez is készül.
technology has been developed. New blueprints are available for crafting. Geomapping procedure in progress. Searching for traces of uranium, palladium, and titanium. This process may take some time. The planetary geomapping procedure is in progress. Calculating coordinates for possible rift jump locations. The process will soon be completed. Orbital scanner geomapping procedure finished. We have gathered a lot of very useful information about the planet and found traces of rare elements in multiple locations around the globe. One of Galatea's continents appears to be a barren desert that has been scorched by intense radiation and very intense solar activity. These harsh conditions are most probably caused by the high condensation of radioactive elements like uranium or thorium. Our scans have located a safe rift jump location for an initial scouting mission. Gaining access to uranium would allow us to construct nuclear power plants and some heavy weaponry. This should make surviving on Galatea much easier. The second interesting area is densely covered by acidic clouds of unknown origin. Spectral analysis detected traces of palladium scattered throughout this geographical zone. I have marked a safe rift jump location for initial reconnaissance on the orbital scanner interface. Titanium has been detected in a large zone of intense volcanic activity. The orbital scanner has been providing some strange readings from this area, with temperatures ranging from 800 to 100 Kelvin. On top of that, it is entirely impossible to get any sensible magnetic field readings from this area. We were able to find a safe rift jump location within the volcanic zone. However, you should expect extreme environmental conditions. All of these locations contain extreme environmental hazards and unknown species of creatures. We should upgrade our equipment as much as we can before venturing out into these new biomes. Interesting. It appears that this life form contains large amounts of hazonite in crystallized form. If we can gather more samples of this species, we could learn how to obtain larger quantities of hazonite to craft better equipment and weapons. I'm detecting a large group of creatures heading towards our position. Creatures are closing in. Get ready to fight. Is under attack.
destroyed. Na srácok, ennyi lett volna már akkor a Riftbreaker. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. És akkor holnapi napon pedig az FS19-el fogjuk majd folytatni. Ott várlak titeket sok szeretettel. Jó éjszakát mindenkinek is. Hamarosan találkozunk. Sziasztok!